Sziasztok! Pintér Kuti Andrea vagyok. Üdvözöllek benneteket a csatornámon. Mai napon bemutatok nektek egy trükköt, amivel több feliratkozót szerezhettek a csatornátokon. A Sub Confirmation paramétert a csatorna ID linketekhez vagy valamely videó linkjéhez tudjátok csatolni. A csatorna ID linketeket a csatorna leírásatok alatt fogjátok megtalálni. A Sub Confirmation paramétert illesszétek közvetlenül a videó URL-je vagy a csatorna ID URL-je után. Ezt követően annyi a teendő, hogy az újonnan kapott linket osztjátok tovább a közösségi médiában. Így, ha valaki rákattint erre az URL-re, akkor egyből megkérdezi a felhasználót, hogy szeretne-e feliratkozni a csatornára. Ezzel a módszerrel könnyebben és gyorsabban gyűjthetőek be a feliratkozások. Nem csak a közösségi médiában érdemes ezt a formátumú linket osztani tovább, ha rendelkeztek saját honlappal, akkor ne felejtsétek itt is ezt az URL formátumot használni. Köszönöm a figyelmet, hamarosan találkozunk egy új videóban. Szép napot, sziasztok!